Kileng a sorközművelődön a kocsi, jobbra-balra. Gyere át ide, Andor, és elmagyarázom neked, hogy miért. Elmagyarázom nektek is. Nézzétek csak, mindjárt mutatom, mik a különbségek. A legfontosabb eleme, ne lötyögjön ki jobbra-balra, azok ezek a perselyek. Széles felfekvéssel vannak, és ugye, hogy követi a talajt, csak lefelé mozgást, oldalirányú mozgást nem tud megengedni neki, ezáltal nagyon stabil, úgymond munka közben. A mélységet tudjuk állítani ezeken a mélységszabályzó kerekeken. Maga a gép, amikor dolgozik, akkor ez a két tagja ugye vízszínbe áll. Vízszínbe kell, hogy álljon, egy kicsit kell tartani a traktorral. Minden gazdának az első kérdése az, hogy hú, hát ez így nagyon alacsony, és eltöri a fülnövényt. De hát ez nem így van, a traktor előbb el fogja törni a fülnövényt a hídjával, mint a sorközművelőnk a vázzával. Pont az miatt, mert egészen 75 cm magas főnövényt tudunk sorközművelni. Ez a dupla váz kialakítás azért jó a mi gépünkön, mert tudjuk egészen 45 centitől 75 centig állítani a sortávot. Szóval mindegy, hogy milyen kultúrát ültetünk, mert vannak, akik 75 centire, van, aki 70 centire ültet, van, aki 50-re. Ugye mennek egészen a szója vagy a napraforgó, most új technológiában a kukoricát is próbálgatják 50 centire. Szóval magát a gépet nem kell ahhoz külön gépeket vásárolni, tudja ezt is állítani jobbra-balra. Az a lényeg ennek a háromvázas kialakításnak, hogy a transportsebességet nem kell lecsökkentenünk 10-15 km/h, hanem nyílt úton nyugodtan mehetünk, amennyit a traktor ugye tud. 35-40 km/h sebességgel is. A hígtrágya kijuttatót mi előre szereljük, pont az miatt, mert sokan hibáznak, hogy hátra és elveszik a levegőbe, mert ott már nincs, ami letakarja. Kapák rádobják a földet a főnövény közé és a hígtrágyára, így nem tud elpárologni, a főnövény azonnal tudja használni. A termékpalettánk egészen 2 sorostól indul, ez itt egy 4 soros, ez itt egy 6 soros, ez pedig egy 8 soros variációnk, megy 12 sor is, az is hidrolikusan összecsukós, egyéb a 4 sorosra tudjuk fix vázasra, vagy akár kézzel csukósra gyártani. Ne essetek Andor hibájába, váltsatok időben, mert egy jó sorközművelő hosszú távon a legolcsóbb. Meglepetéssel készültünk a weboldalunkon, nyereményjátékkal, amit havi szinten sorsolunk ki egy Satexos nyereménytárgyat. Iratkozzatok fel, kövessetek be bennünket!